is van a következő nap. Lássuk, hogy ma milyen izgalmakkal fogunk összefutni. Jön egy ember kocsiban. Mi történik itt? Kolyacsi, nagy takarít, arcockai kémeket, időjárás szórakoztató, bla bla bla. Jó. Szabályok változtak-e? Szedd a lábad, öreg. Nem ugyanaz minden. Siess már. Mire kell várni? Szóval főnök. Szóval? Ön itt az ellenőr. Tehát akkor ön az én felelősségem. Összesen 8 figyelmeztetést kapott. Talán hiba volt a sorsolásra hagyatkozni. De ez hadd motiváljon. Ezt akassza ki a falra, 10 nap múlva visszajövök. Ne hozzá rám szégyent. Dicsőség Osztockának. Viszlát. Csá! Tessék, ki van akasztva. Boldog legyél. Jó napot, kisasszony, iratait. Hát ezt még egyszer próbáljuk meg. Van-e még valami papírod, stb. Mi? Nem tudtad, hogy kell. Akkor halál rád. Menj innen. Szóval a csávó elment kocsival. Következő paciens. Szevasz. Láttalak már téged is. Ez még jó. Jakub Wojciak. Oké. Mit keresel itt? 60 napig látogatsz? Igen, az annyi. Jó, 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 jó. Képed stimmel, de azért... Hát nem kell, hiszem, hogy te vagy az. Férfi is vagy, jó. Szerintem minden rendben. Jöhet a következő. Remélem őt már le lehet csukni. Remélem lecsukatlak téged ilyen csúnya fejjel. Nem járkált szabadon. Ah. Így. Tessék, mehetsz. Nem távozol? Akkor bezárlak. Megtagadod. Ó, bolondok, ne érjenek hozzám. Felrobbanok. Kifelé. Engedjenek át. Puff! Ennyi volt. Hogy viszik. Jó. Szóval az Bud Spencer. Mit keresel itt a 90 kilóddal és 190 centi magasságoddal? Mindened jó. Mi? Igen. Matuszó ézé. Akárki vagy, jó? Megengedem. Arcocka kis Fardeszó nevű kerületben laksz, Kelet-Gerstinben. Oké. Hát gyere. Gyere szépen. Jó. Jó, nem büntettek meg, király. Kérem az iratait, gyorsan, milyen indokból érkezett, meglátogatod a rokonaidat. 14 napig. Igen? Lássuk. Karaszkán Toma. Jó. Már nem vagy pánk. Külső Gerstin. Szerintem lehetséges. Dátumok is timmelnek. Húz. Ő is rendben volt. Nagyszerű. Szóval szöreg. Készen állnak az ügynökök, kiket kell. Így ráviszem, akkor láthatom a kis nevüket. Most keresni kell ezeket az embereket. Közben hello. Bevándorolsz? Ide költözöl. Bevándorlás. Jó. Kis adataid jók. Natalia Aurorska. Oké. Hát jó. Isten hozott. Isten hozott megint. Jó. Menjél. Gyorsan a következőt. Pörögjenek az események.
Érvénytelen név. Ki olvassa ezt a hosszú nevet? Na? Alexandra Loguvska. Oké, ez is megfelelő. Néhány hétig meglátogatod a rokonaidat. Megteheted. Senki nem gátol. Külső... akármi. Ez gyanús kicsit. Hát persze. Át akarsz verni. Na. Tessék. Azt hitted beengedlek, mi? A börtönbe? Minden gond nélkül. Jó. Következő delikvens. Csá. Glórián. Oké. Megfelelő a neved. Ugye? Kis pöcséted is jó. Ez viszont úgy tűnik lejárt. Ezzel így nem tudsz bejutni. Elfoglalt voltál, hát nem baj. Foglald el magad újra. Lássuk a következő karaktert. Te ki vagy? Jó. Jó. Utazgatsz. Mennyi ideig? Egy hónapig? Na, az udjál. Mit mondasz erre? Először csak 2 nap, hát jó, hogy összekeverted, nagyon hasonló a kettő. Iván Osztó akárki. Gyere akkor. Másodjára sikerült eltalálnod valódi szándékodat. Még valaki? Ó, te nő vagy, mi? Nem lehetsz nő, megtiltom. Nem lehetsz nő ilyen fejjel, hát. Csak nem. Viszont ha nem, akkor le vagy csukva. Úgy van. Ez börtöntöltelék karakter. Jó. Nyomás, én tudom. Na, még egy ember szerintem át fog slisszolni. Siet. Remélem az egyik ilyen terrorista lesz. Oké. Lehet, hogy igazából már átsiklott, csak nem vettem észre. 2 napig utazol. Oké, neved? Misha Oxlong. Hát kérlek szépen. Én mindent rendben találtam így elsőre. Menjél. Egy kis büntetés, semmi extra. Na. Ez is sikerült. És pénz is gyarapodott, úgyhogy ez egy sikeres nap volt, mindenki jól van. Menjünk tovább.